Az a fene biztos adat neked is. Nehogy egy kicsit szabadabb terepre Na, vegyük. úgy, hát. Úgy is jó, hát mit csinál? Meg ne harapja, az mindjárt megharap. Köszönjük, Jani bácsi! Jani, a hölgyet kéne neked hazavinni. Tehát azt tudja majd meg, hogy oldalra fekted, akkor lehet mindent. Mutasd meg az olasz, jól nézel ki. Olasz. Reggel rácsapnék egyet a segély, azt még este is rezonálni. Mi ott nincsenek igények, apukám. Mi még a meleg vizet se igényli. Olyan a bajra. Hogy is kitáltrai azt a szart? Várjál, ezt közd össze a másikat is. Hát de mi egyet betért, hogy egyszerre úgy csak Belevágta a lábába. Én kamerázok, hozd már el. Ragd az anyós üres. azt mondja nekem a csávó, emelje le, hogy 1 kiló. Itt az, Ne, észszel, finoman, mint ezen az oldalon tudod, mert a... azt így emelt, mint a könyvet is. Így. Még emelted egy Úgy picit. emeleted. Óvatosan. Mint a tepsibe raknánk. Szuper. Szuper fasz. Hogy hívják? Béla. Dolly. Kérdezted meg? Dolly. Dolly Buster. Dolly Buster. Ki? Ha nem fér be kettő, Ez hülye birka, vagy. ez nem kicska. Engem átmoztál. Csúnyán látod. Azt mondják, hogy ez lehet, hogy nem is kettő arra bír. Jani, gáncsod ezt is, ott így elviszik azt. Még befér a kedvezbe. Én 3, hogy egyet tud jobb az oda, milyen fasznak. Egy lábon úgy Basa, nem kész kecsketejet? Kecsketejet, nem kész? Ajaj, Dolly fel.